Figyelek, közben látok. Hajsás fehér hó, jöjjön kedves télapó. Minden várva vár, vidám ének hangja száll. Landzsák otthon minden jó, piros alma mogyoró. Jöjj el hozzánk, várunk rád, kedves öreg télapó. El fogok jönni. Jó, ha ilyen szépen hívtok, akkor természetesen eljön. Jó? Jó. Divat ma Magyarországon sírni, hogy esély csak sincs, minden nehéz, abszolút nehéz minden. A fesztiválok nagy része az a túlélésre küzdik. Van, aki el is marad Magyarországon, mert nincs rá pénz. Azok jártak nagyon rosszul, akik eddig állami támogatásban részesültek. Szerencsére nem volt állami támogatásunk, így nem tudtunk eltújulni. Az a dolgunk, hogy minden évben mutassunk a gyerekeknek valami újat, valami szépet, mert amit tavaly megmutattuk, az idén az elem volt. A gyerek tudja magát, aki ide jön, és mi arra szövetkeztünk itt jó páran, most már önökkel, veletekkel együtt, hogy szeretnék a gyerekeknek valami szépet volt, és olyat mutatni, ami egy élmény, egy életen keresztül. Lehet, hogy csak egyszer lesz nagy karácsonyban, lehet, hogy többször tud ülni, de azt szeretnék, hogyha hozna az unokáját. Tehát a 16 év az annyira hosszú idő, hogy találkozunk olyan emberekkel, akik már tényleg a gyerekeinket hozzák ide hozzánk. És el fog jönni az idő, az unokákat is el fogják hozni, tehát az anya, a lánya, az unoka itt lesz. És én szeretném ezt akkor még megélni, és azért nem beszélek a beruházásról, már annyit beszéltem már róla, de mindig pénzhiány van. Tehát az akarat megvan, hogy minden tárgyaton már új felépüljön, de sajnos pénzhiány van. Akkor beszélek legközelebb róla, amikor már lesz rá pénzünk. Ezért inkább arról beszélek, hogy mi van most. Magunk egy számokban nagyon kevesek vagyunk. Tehát próbáltunk olyan éveket megcsinálni, amikor nem voltak szövetségeseink, illetve borzasztó éveket éltünk át, de én azt látom, hogy ez az év, az ez a meghatározó év, hogy stabil szövetségeseket találtunk. Tehát nem csak egy szponzorkat adott 200 000 forintot, hanem olyan támogatókat és olyan együttműködő partnereket, amik hosszátávon meghatározzák a Mikulásfalva arcolatát, és a Mikulás Fesztiválnak is az arcolatát. Van még egy alapítványunk, amiről Rabarics nem tudunk eljönni, de megjelenítsük a Mikulásfalváért alapítvány, a Mikulásfalva fejlődési alapítvány, aminek egyik fontos látom most a feltőkésítés ennek az alapítványnak, hogy itt vagytok ti, akik eljutottatok határon túlról, de szeretnénk azt, hogy lenne egyszer annyi pénzünk, hogy több buszt el tudnánk hozni határon túli magyar területekről úgy, hogy ne kerüljön akkora pénzbe. Tehát megpróbálnánk ezt a tőkét egyik oldalon arra áldozni, és pályázati pénzeket is hozzátenni Magyarországon, hogy olyan pályázatot, ami átnyúlik a határokon, ez az alapítvány erre képes, hogy a mi segítségünkkel ezt összehozza. Azon kívül tavaly is nagy támogatást kaptunk a mesefaluk kialakítása tervek elkészítésével, nem lett volna annyi pénzünk, hogy elköltsünk 10 milliókat ezekre a tervekre. Többek között több más programmal is foglalkozunk. Az ország több területén, mondhatnám azt, hogy sikerrel, és talán ezen a területen értük el azokat a sikereket, amit nem anyagiakban lehet kifejezni, hanem inkább a munka értelmében. És hát mi Dunajvárosi cég révén kicsit szégyenkezve kell mondjuk azt, hogy ez a régió nem a elsők között szerepelt annak idején, akik fölvették volna ezen a területen a kapcsolatot velük, és most nagyon örülünk, hogy ez így indul, és úgy indulna, amelyben a karácsony, és évszakokról beszéltünk, az csak az első eleme lenne ennek a folyamatnak, és ebben mi végig szeretnénk részt venni. És ezt az év többi szakában is, hát nyilván nem a télapóval féljelezve, szeretnénk valahogy megtartani, és ebben várjuk az együttműködését Mikulásfalvának, Nagykarácsonynak, hogy a gyermekeknek az egész év folyamán egy hasonló,
interaktív játékokkal megtűzelt programot tudjunk biztosítani, amely természetesen reméljük, hogy a jövő évben, ha terveink megvalósulnak, akkor egy tudatformáló központnak lehetnek majd a úgynevezett moduljai. Szeretnénk megteremteni hozzá az anyagi feltételeket. Ezt még pontosan nem tudjuk mi sem Tiborékhoz hasonlóan, hogy hogyan, de szerintem ez csak egy jó eredménnyel zárulhat, illetve bocsánat, nem fog zárulni, hanem egy jó folyamat lesz kezdetben. Köszönöm szépen! Szerintem azt csinálom, mind a két oldalon itt körbeadom, mert gyakorlatilag Mikulásfalván most már mindenki elkészíti a saját emlékérmét és hazaviheti. Négy fajta formátum közül lehet választani: fenyőfa, angyal, Mikulás, illetve a Mikulásfal logója. Tavalyi évben az utolsó napokban teszteltük, igen nagy érdeklődést mutatkozott irántam.